Üdvözlöm Önöket, ez a Martin híradója. Egy felhasználó készített egy olyan videót, amiben önmagára reagál sokszor. Igen. Egy úgynevezett Rácz Martin Roland nevű felhasználó készített egy olyan videót, amiben önmagára reagál 6 alkalommal, amiben azt mondja, hogy Naturwissenschaft. A videó egy Google Drive linken keresztül érhető el, amit csak a videó tulajdonosa oszthat meg. Azt állította, hogy ezt a videót csak is szórakozási célból készítette OBS stúdióval. Ezt a videót úgy csináltam, hogy fogtam az OBS stúdiót, és lejátszottam azt a videót, amiben mondom, hogy Naturwissenschaft, és ott volt még a webkamera a felvételben, és azt a videót fogtam, lejátszottam, és ugyanúgy bent volt a kamera, és ezt az egészet megint felvettem, lementettem videóba, és azt a videót megint lejátszottam, megint felvettem a webkamerával együtt, és ezt addig csináltam, amennyiszer elég volt nekem, és gondoltam, hogy a 6. láncnál meg akkor megállok. Nem ez volt az első videó, amit ő készített. Egy külön mappában tárolja a többi videót, de azt állította, hogy azokat már nem ossza meg és nem is rakja fel egyik platformra sem. Lencse végre kaptuk ugyanazt a felhasználót, hogy nézte a Bluey sorozatot, egyben egy játékkal is játszott. Rejtett kamerák kapták Lencse végre ugyanazt a felhasználót, akiről beszéltünk az előbb is. Arról kaptunk felvételeket, amikor a Bluey című mesesorozatot nézi az interneten és amikor játszik egy úgynevezett Minecraft nevű játékon. Tekintsék meg először, amikor a sorozatot nézi. Ezen a felvételen meg a számítógépes játékkal játszik. Ugrás! A rablás történt Kispalátában. 2 rablónak az volt a célja, hogy minél több embernek a tárcáját ellopják. Ez az egész úgy volt, hogy 2 ember hozzám gyűjt, becsengettek, aztán gondoltam kimegyek hozzájuk, aztán azt mondták, hogy kellene nekik a bükszám. Aztán gondoltam arról nekik, mert hát ha kell nekik valamit megvenni, azt mondták, hogy másnapra meg visszahozzák ugyanazt a pénzt is. Aztán együtt a másnap nem volt semmi, aztán egy hónap el is tellett, aztán az egyik helyi lakos mondta nekem, hogy átverés volt ez, és amikor megtudtam, akkor nagyon felhúztam magamat. Hát ilyen emberek miért vannak egyáltalán? Aki látta ezt a 2 embert, azonnal jelentsék fel a rendőrségnél. Ugyanúgy Kispalátában elkezdték beszélni a halandzsa nyelvet. Azt már nem tudni, hogy miről beszéltek. Én. Valaki bekapcsolva hagyta a hosszabbítót. Aki megtalálja és lekapcsolja, ő nyer 1000 forintot. Köszönöm szépen a figyelmet!